Szia harcos! Hatalmas szeretettel köszöntelek a mai jogagyakorlásunkon. Gyere, vegyünk 3 mély levegőt, vidd a kezedet is. Nagyon szép, még egyet. És érkezz meg egy kényelmes ülőpózban. Tedd a kézfejeidet a térdedre, nézzenek a tenyereid az ég felé. Nagyon szép, csak a légzésedre fókuszálj, és adj át minden nehézséget az alattad lévő talajnak. Minden gondolatodat, minden tervedet, minden aggodalmadat. Nagyon szép harcos, nyisd ki a szemed, támaszkodj meg magad mögött, húzd fel a térdeidet, és engedd le őket egyik irányba, másik irányba. Kicsit bemelegítjük a csípő körüli szakaszt. Nagyon jó, majd érkezz meg pillangó pózba, érintsd össze a talpaidat, fogd össze őket, és óvatosan engedd le magad előre. Nagyon szép, helyezkedj el kényelmesen, és tartsuk meg ezt a pózt a következő 2 percben. A mai jogánk egy yin jóga lesz, ami azt jelenti, hogy hosszabb ideig ki fogunk tartani egy pózt. Ez ebben az esetben 2 perc lesz, úgyhogy minden póznál törekedj arra, hogy egy olyan helyzetet találj, amit szívesen és kényelmesen meg tudsz így tartani. Hagyd, hogy a gravitáció lefelé húzza a térdeidet, és hogyha jól esik, egymásra teheted a 2 kezedet a talajon magad előtt, és ráteheted a homlokodat. Ha van otthon bármilyen párnád, vagy jogablokkod, vagy bármilyen eszközöd, akkor nyugodtan tedd magad elé, és arra is ráfekhetsz. Érdemes lehet ezeket az eszközöket magad köré gyűjteni, hogyha úgy érzed, hogy szükséged lesz rájuk. Próbálj meg elengedni minden gondolatot, minden érzést a következő néhány percben. És csak fókuszálj arra, ahol most vagy, amit most csinálsz, aki most vagy ebben a pillanatban. Gyönyörűen csinálod. Vegyél még néhány levegőt, élvezd a mozdulatlanságot, és lassan, óvatosan gyere emelkedj föl, ülésbe, húzd fel a térdeidet, és most is mozgasd meg őket, engedd le őket egyik irányba, másik irányba. Nagyon szép volt. Majd gyere, ülj terpezbe, nézzenek fölfelé a lábujjaid, pipáljon a lábfej, és ha kényelmes, most is gyere, helyezkedj el előre, tedd le nyugodtan az alkarjaidat, hogyha hajlékonyabb vagy, nyugodtan feküdj bele, hasalj bele a pózba teljesen, ha pedig jól esne, akkor csak tegyél magad elé egy párnát, és feküdj rá arra. Nagyon szépen csinálod, nagyon-nagyon jó. Hogyha bizonytalan vagy, hogy mennyire legyen széles a terpesz, én általában úgy szoktam igazítani, hogy a sarkaim a szőnyeg sarkával legyenek egy vonalban. Próbálj meg ne belegörnyedni a pózba, csípőből döntsd előre a törzset, ne pedig rágörnyedj a felsőháti szakasszal. Rúgd be nyugodtan a szemed, és érezd, ahogy pillanatról pillanatra egyre könnyebbé válik ez a póz, pont ahogy a többi is. Kommunikáld az izmaidnak, hogy teljesen rendben van, ami most történik. Biztonságban vannak, úgyhogy belelazulhatnak ebbe a kényelmetlen helyzetbe is. Nagyon-nagyon szépen csinálod. Lélegezz mélyeket, hogyha van kedved.
Szeretnél még mélyebbre menni egy-egy pózban. Lélegezz be az orrodon keresztül, és aztán sokkal hosszabban, lassabban fújt ki a levegőt a szádon át. Ezt megismétled néhányszor, sokkal mélyebbre tudsz belemenni egy-egy pozícióba. És gyere, emelkedj fel óvatosan, finoman, gyengéden, fordulj át, maradjon nyújtva a bal láb, jobb talpadat behúzod a combtőhöz, és hajolj rá a nyújtott lábra. Egy picit belemozoghatsz, ha jól esik, sőt, ha szeretnél, közben is mozoghatsz, ahogy kényelmes neked. És húzod a magad, amennyire jól esik a nyújtott lábra. Figyelj rá, hogy teljesen nyújtva legyen a lábad. Ha van kedved, kitámaszhatod fallal is a lábfejet, hogy ne neked kelljen tartani. Vagy használhatsz valamilyen anyagot, törölközőt, bármit, amivel magad felé húzhatod még inkább. Kísérletezz nyugodtan, hogy mennyire tudsz ráhajolni óvatosan. Bármelyik póz közben felmerül benned valamilyen nehezebb érzelem vagy érzés. Ez lehet egy pozitív vagy egy negatív érzés is. Figyeld meg, fogadd be szeretettel, elfogadással, adj neki teret, és aztán, ha úgy érzed, engedd az útjára. A testünk a lehető a legmeglepőbb helyeken tud néha feszültséget elraktározni, ami lehet érzelmi feszültség is. Raktározhatunk traumát a sejtjeinkben, a testünk adott részein, és amikor rá nyújtunk ezekre a területekre, akkor elő tudnak jönni ezek az adott traumák. Ne nyomd el őket, ne küzdj ellenük, fogadd őket szeretettel, hogyha felmerül bármilyen nehezebb érzés. Vegyen még egy mély levegőt, fújd ki, és emelkedj föl szépen lassan ülésbe. Nyújtózz fölfelé a kezeiddel, majd nyújtsd előre mindkét lábat, pipáljon a lábfej, és emeld magasra a medencét. Szép munka, kompenzáltunk egy kicsit, jöhet a másik láb, nyújtsd ki a jobb lábadat, behúzz a bal talp a combtőhöz, és hajolj előre, rá a lábadra. Nagyon szép, nagyon-nagyon ügyes vagy. Csak tartsd meg. Nagyon sokan küzdünk dopamin túltengéssel, ami azt jelenti, hogy folyamatosan stimulálva vagyunk, folyamatosan igényeljük, hogy újabb és izgalmasabb dolgokkal kössük le, vagy más kösse le a figyelmünket. Nehezebbé válik egy dologra figyelni, nehezebbé válik csendben lenni, akár unatkozni, és egy kicsit befelé figyelni önmagunkra. Pedig ilyenkor tud az agyunk is megpihenni, a tudatunk, és egy kicsit újra kapcsolódunk önmagunkkal. Úgyhogy a mai kihívásom a számodra harcos, hogy ezt az időt ne arra használd fel, hogy produktív legyél, és megoldásokat találj problémákra, vagy tervezz. Ezt az időt fordítsd önmagadra, és erre a belső csöndre, és mozdulatlanságra.
Vegyél még egy mély levegőt, fújt ki ezt a levegőt, és emelkedj föl szépen lassan, óvatosan. Nagyon jó, felhúz mind a két térd, és megemel a medence, hátra belenged a fej, és csak tartsd egy kicsit. Szép munka volt, nagyon ügyes vagy. Nyújtsd előre a bal lábat, helyezd rá hajlítva a jobb lábat, mutatom másik szögből is. Szépen hajtogasd az egyik lábat a másikra, a sarkad a csípődnél van, mindkét ülőgumód lemarad a talajon, és hajolj rá a térdedre. Közelítsd nyugodtan a mellkasod, a homlokod a térded felé, miközben csak az ujjhegyeiden támaszkodsz a földön. Kényelmes, meg is pihenhet a homlokod a térdeden. Figyelj arra, hogyha ezt kora reggel csinálod, valószínűleg sokkal-sokkal nehezebb, mint ha a nap egy későbbi pontján csinálnád meg, úgyhogy legyél magaddal nagyon türelmes. Lélegezz bele a kényelmetlenségbe, és engedd meg a testednek, hogy egyre könnyebbé tegye ezt a pózt. Bármihez képes alkalmazkodni, amit kérsz tőle. Nálad van a kulcs, nálad van az irányítás, csak adj neki időt, hogy alkalmazkodjon ahhoz, amit szeretnél tőle. Ez igaz az életmódváltásban, és az életed többi területén is. Nagyon szépen csinálod. Lélegezz be, kifúj a levegő, és gyere, ülj föl, nyújtsd ki mind a két lábadat, majd csere, és a másik lábadat tedd nyújtott lábra, majd óvatosan hajolj rá előre. Próbálj meg egyenletesen terhelni a két oldaladra, de hogyha nem sikerül, az is teljesen rendben van. Ha neked ne emelkedjen el a talajtól, pipál a nyújtott láb lábfeje, és óvatosan közelít a homlok a térdedhez. Ha az elmúlt napokban sokat edzettél, vagy sok stressz érte a testedet, akkor ez egy nagyon jó, könnyed, frissítő jóga, ami segít felgyorsítani a regenerációt, segít még jobban építeni az izmaidat, és segíteni abban, hogy csökkentsd a kortizol szintedet. Napközben békésebb legyél, jobb döntéseket hoz, kiegyensúlyozottabb legyél érzelmileg, este pedig jobban aludj tőle. Fókuszálj a légzésedre. Vegyünk még néhány mély levegőt. Beszív, és kifúj.
Nagyon szép volt. Óvatosan emelkedj föl, nyújtózz fölfelé az ég felé. Húzd fel a térdeidet, és most is engedd le őket egyik irány, másik irány. Remélem jól esik egy kis felfrissülés a pozíciók között. Helyezkedj el 4 kézláb óvatosan, karvál széles terpezben, tér csípő széles terpezben, és domborít, homorít a hát. Nagyon szép domborít, kifúj, homorít, beszív a levegő, és lépj előre jobb lábbal a jobb kéz mellé. Told kifelé a térdedet, csak a külső talpéled van lenne a talajon. Simítsd le a hátul lévő lábszárat a talajra, engedd bele mélyen a medencét, és tartsd meg magad alkaron, hogyha kényelmes. Ha nem, ha úgy érzed túl sok az alkar, akkor nyugodtan nyújtsd ki a karjaidat, és tartsd meg úgy magad. Ez a póz izomerőt is igényel tőled, úgyhogy nem csak nyújt, de erősít is. Ha fáj a térded, tegyél alá nyugodtan valami extra puhát. Nem az a cél, hogy rosszul fájjon valami, hanem hogy nyújtsunk, mélyebbre menjünk adott pozíciókban. Ha kezd kényelmetlenebb lenni ez a gyakorlat, nyugodtan nyújtsd ki a karod, gyere minél mélyebbre a pózba, hogy kerüljön minél közelebb a mellkasod a földhöz. Ejtetővel előre nyújtózol, csípővel pedig lefelé. Beszív a levegő, és kifúj. Nagyon jó, gyere, emelkedj föl, nyújtsd ki a karjaidat, ha még nem tetted meg. Hozd kicsit közelebb a lábad, majd nyújj hátra, jobb kézzel a bal lábért, húzd föl a fenekedhez. Nagyon szép volt, csak egy pillanatra, és ülj hátra a sarkaidra, Child's Pose. Gyönyörű munka, nyomd bele a tenyeredet a talajba, homlok a szőnyegen, érezd, ahogy fölfrissülsz a nehezebb gyakorlat után, majd jöhet is a következő oldal. Nagyon szép, bal láb a bal kéz mellett, eltolod a térdet magadtól, és vagy tartsd meg így, vagy gyere le alkarra. Gyönyörű munka. Hosszan, mélyen engedd bele a medencét. Érezd, ahogy nyúlik az a szakasz. Fantasztikusan csinálod. Kicsit mozoghatsz jobbra-balra, hogy megtaláld az egyensúlyt, ahol neked a legjobb és a legkényelmesebb ez a póz. Ma ez az utolsó pozíciónk, amit így meg fogunk tartani, úgyhogy nyugodtan engedd bele magad teljesen. Nincs semmi más dolgod, nincs semmi más teendőd most, csak az, hogy itt és most legyél. Nincs múlt, nincs jövő, csak a jelen. Beszív, és kifúj. Beszív,
és kifúj a levegő. Gyönyörű, emelkedj föl, nyújtsd ki a kezed, hozd közelebb a lábat, majd nyújj hátra bal kézzel a jobb lábhoz, húzd fel, közelítsd a sarkat a fenekedhez, majd engedd vissza, és gyere! Gördülj el egy picit előre, beleenged a medence, elemel a tért, fölfelé néző kutyapóz, letesz a tért, hátra gördülsz, child's pose. Nagyon szép! Ha van kedved, adj ki magadból egy hangos sóhajt. Jól van, szép volt, térdelj föl, majd told fel magad hegytartásba, sétálj bele, lerak az egyik sarokba elét a másik térd, engedd bele a mellkast mélyen, ahogy jól esik. Nagyon szép, sétáld ki. Behalint mind a két tél, lerak mind a két sarok. Tartsd meg egy kicsit, lehet, hogy most könnyebbnek érzed, mint egyébként. És engedd le a térdeidet, és domborít, homorít a hát. Domborít a hát, homorít. Tegyél meg félköröket, teljes köröket a háti szakasszal, frissítsük fel a vérkeringést, és aztán ülj hátra a sarkaidra, húzd ki magad. Ha van kedved, pipiskedj fel a lábaiddal, és úgy ülj rá a sarkadra. Vegyél mély levegőt, vidd a kezedet. Még egy mély levegőt, nézz fel utána, nyisd ki a mellkast. Fűzd össze hátul az ujjaidat. Nyit a mellkast, nézzel fölfelé. Nagyon jó. És simítsd a lábszelet a talajra. Vegyél egy mély levegőt, érintsd össze a tenyereidet, és hozd őket a szíved elé. Adj hálát magadnak, amért itt voltál ma. Adj hálát magadnak, amért rászántad az időt arra, hogy ma is tegyél valamit az egészségedért. Testi, lelki, mentális egészségedért. Adj hálát a testednek, és köszönd meg a lelkednek, amért ennyire gyönyörű. Egészségedre harcos. Minden elismerésem a tiéd. Fantasztikus voltál ma. Találkozunk a következő videóban.